Na sziasztok srácok, itt melyiket ki fogom pörgetni, melyiket videóst, abból fogok egy kis YouTube-ra valamit csinálni, majd meglátom mit. Valami bejegyzés, vagy nem tudom, videót lehet, na, pörgessük. 3 fogok pörgetni. És Gabezon. Jó, Gabezon gyorsan el is mentjük. Jön a következő. Hú, gattos, hát ez egy Ájdark. Oké, az nem rossz, Ájdarkot is lefadózzuk. És ki lesz az utolsó? Kovix! Na, Kovix, ez az. Egy out lesz, van kaktus, nem baj. Ezekről fogok videókat csinálni, iratkozz fel a csatornába, ha még nem vagy. Találkozunk. Sziasztok!